Csúsztok, te vagyok, és pedig egy unboxing videó. Éppen kaptam egy ilyen kis csomagocskát. Rajta van írva, hogy MKX, lehet, hogy Mortal Kombat, de kezdjünk is bele az unboxingba. Igen, úgy kell kicsomagolni ezt egy körömvágóval. Szépen most, hát szépen leválasztom ezt a ragasztó szart. Na, és akkor majd mindjárt jobban ki fogom csomagolni. Na, csak hogy a csomagolás rendben maradjon. Most szépen kicsomagolom, azt cső. Csácsumi cső. Na, végre faszom. Csomagolód már ki. A körömvágó mindenre megoldás. A fakard is, de az más. Na, tehát most szépen kibontjuk ezt a kurva sok ragasztót. Kéne vigyázni, hogy a csomagolás ne sérüljön meg, hogy a tartalmaz. Azért én Mortal Kombat X-et kapok. De ez biztos, hogy Mortal Kombat X-nek. Mert már megvettem, és így megadtam csomagolásba. Szóval megjött már. És így ilyen csomagolásban, tehát látom, hogy milyen szuper lesz. Superman, na. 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 Kivégeztük ezt a kis csomót. Na. Szóval akkor most ezt a részét. És így itt van, szépen kicsomagoltuk a Mortal Kombat X-et. Itt van, kérem, alásan. Minden látható. Nagyon egy jó játék szerintem. Én. És most frissítem a Steam-en, mert már feltelepítettem. Szóval igen, én csomagoltam be magamnak, hogy legyen itt kicsomagolni nektek, tehát még mutatom belülről a kis szépségünket. Igen, itt van, lehet kapni hozzá egy DLC gorót, aki megveszi. És itt is van, mondjuk kiveszem ezt a papírkát. Ja, itt van, kérem, alássam, itt van egy aktivációs kód hozzá, de az nem. Szóval van Gorónak egy aktivációs kódja, de igen. Szóval itt van maga a játék, és frissíti a Steam-en. Ez a körömvágó kurva hasznos volt, mert ki tudtam vele csomagolni mindent, szóval ajánlom, hogy körömvágóval csomagoljatok, mindig hasznos. Jól vág, ceruszot is jól vágja. Látjátok, milyen gyönyörűen nézel ki. Na. Hát igen, itt van a körömvágó, szóval igen. Ha tetszett ez a videó, nyomjatok rá egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornámra, én Tej voltam, sziasztok!